Hogy érzitek magatokat? Jó a buli? Te tüdőke, te hogy érzed magad? Bocsika. Na? Hogy már van viteli díva? Nagyon jól. Oké, szuper ötletet támad, aki jól érzi magát. Kezdjél el mondjuk tapsolni! Oké, három percig ura, egy kinká. Köszi, jó folytatok. Na még egyszer, hippik ura, egy kinká. Hippik ura! Te barát, te miért nem mondtad, hogy hippik ura? De bizony, szagállas mazsó. Az asszony? Igen, gyűrű van már az ujján. Hála jó Istenek, neked még megvan a jó szadeszem. Sápadta tűz, biztos, hogy jól érzed magad? Álmos vagy. Mindig itt kezdődik, utána meg a gyomrából jön ki valami. Tudod, még nagyon szeretném, hogy a jó barátok lenni. Meg akarnak ismerni. Timosz, hozd az eszköz, légy szíves. Jó lesz. Gyere, barátom. Jól vagy, okoska vagy. Ne futás. Mondd meg, légy szíves, hogy hívnak? Zoltán. Még egyszer? Zoltán. Új, Zoltán! Veled aztán nem stimmel minden. Tudod mit? Meggyógyítalak! Ide is németlen! Rémosz! Rémosz! Rémoszka! Hát te is itt vagy! Szia! Figyelj csak, kísérj fel, légy szíves az urat! Tudod, ahhoz! Gyere csak bátran! Most gyere, egy kis aláfestő zenét, hogyha lehet! És csak Rémosz! Rémoszka! Süke Rémosz! Köszi Rémosz! Na figyelj! Elmondom, hogy ez itt mi a csoda. Tudod mi ez? Ez kérlek szépen az igazság asztala! Most kiderül, hogy mi királynék nem a kicsi kovakban. Nem számolok túl sok jóra. Állj légy szíves ide! Megkérlek rá! Hogy a lepelnek, fogd meg a két sarkát. Nagyon jó. Csukd be a szemed. És megkérnélek rá, hogy gondolj arra a dologra, amitől a legjobban félsz, és ez ne az asszony legyen. Megvan? Gondolj rá, lásd magad előtt. Most mondd ki, hogy mi az? Egy kaszás. Képzeld el, hogy az asztalba veszheted a kaszás minden erejét, és ha az asztal megmozdul, a kaszás is köztünk lesz. Érzem, hogy itt van köztünk. Nyisd ki a szemed! Lele! Gyere vele! Tehát ezért nem szabad nőkben nézni. Megbeszéltük, hogy jól megijesztünk. És erre látod, mi történik. De ne aggódj! És én vagyok. Majd az első gyereknél. Te pedig, drágaságom! Meg tudod magyarázni, hogy mi volt ez az előbbi baki? Nem tudod. Szerintem jobb lesz, hogyha lassan nyugovóra térsz, drágám. Kicsit kattant szegény, de se baj. Mi minden óvintézkedést meg fogunk tenni ahhoz, hogy az ilyenek ne mászkáljanak közöttetek. Hé, barát! Műzőm van? Kölcsön adja mestére? De aztán visszahozod letakarítva, igaz? Megígéred? Bízok benned. Jól van, daragyom, nézd csak ezt feltesszük. Tudom, hogy nem szereted, de muszáj. Nincsen baj. Jó lesz. Másik kezed. Nagyon ügyes vagy.
Együnk a zságba is, jó? Olyan kis rossz vagy mostanság. De attól szeret téged, apa. Akarsz altató zenét hallgatni? De ez neked, apuci. Szeret az altató. Jaj, a fiúk, zárjuk el. Jöhet a lakat? És takarjátok el. Tudjátok jól, hogy nem szereti a fiúk. Pihenjét! Nektek pedig azt tudom mondani, hogy a nap hátralevő részében napfestek, az éjszaka hátralevő részében igyekezzetek elkerülni a nagy sorokban. Nagyon sokan leszünk ma, és nem szeretnék, hogyha megfázzátok. Szóval, örülnék nekünk, hogyha a meleteinket választanátok. Hölgyeim és uraim, buzikát! Sziasztok! Aztán! Kutyák! Ez jó volt! Köszönöm már! És a kérdékét! Rémasz! Rémasz! Két idióta! Mit vastatok már el neki? És Walking Dead Forest a műsor kezdetének időpontjának megegyezően. Ne nyitott a kapuit, úgyhogy két újabb helyszínnel gazdagodott a lajstok. Ne menjetek még sehova, ugyanis a DFDC előadásában egy remek táncprodukciót még itt megtekintettek a színpadon. Jó szórakozást továbbra is! You're full of the stuff, go back and tired, uptight. Wait, meet Derry for tea, total happy, can be high on life, you should try it, try it, you know. Go on, all the ones look at I got you now. Cold, drunk, hacked in the biscuit tin. Cause you two keep me quiet. My moves, plastic tank and paper sink, buried a busy bee, wave, wave, save a planet flag, but sneaky in suburbia. Oh,
breathe out.
Hú, de jó, tök sötét van. Aha. Aha. Itt van valami. Ez az út, ez tő jó, csak nem tudunk kijutni belőle. Szeretnék annyira? Menjetek már! Mi menjünk? Hol az ajtó? Itt van. Jaj, de jó, hogy jöttetek. Á, itt már utolértünk valakiket. Sokkal szebben! Ja, itt egy múmia.
Oh!